Mai videóban szeretnék egy pár szót szólni a háláról. Mit értek én a hála alatt, és kinek vagyok hálás. A Bibliában van egy kedvenc igém, amit nagyon sokszor elmondok, és tudatosítom is magamba. Így szól: mindenem, ami van, Uram, tőled vettem, Uram. Uram, rendelkezz vele. Ezt nagyon sokan nem tudjuk, és én se tudtam nagyon sokáig. Mindig azt gondoltam, hogy amin van, azt én teremtettem, az az enyém, és azt én hoztam létre. De erre akkor jön rá az ember, hogy ez nem így van, amikor a veszteség éri. Mert ugyebár ki az az őrült, aki veszteséget akar magának csinálni? Hát nem igazán van szerintem. Szándékosan természetesen. Nem szándékosan, véletlenszerűen vagy sorscsapásszerűen, persze természetesen mindenkit ér veszteség, akár anyagi, akár erkölcsi, akár milyen különböző veszteségeink vannak az életben. De amikor ezen így elgondolkodunk, és ráhagyjuk az Istenre, akkor megértjük azt, hogy tulajdonképpen amit elveszítettünk, az se tőlünk van, az is az Istentől van. És hogyha úgy tudjuk az a veszteséget feldolgozni, vagy elengedni, vagy egyáltalán úgy tekinteni rá, hogy az nem a miénk, hanem csak kölcsön kaptuk az Istentől, hogyha ezt az igét, hogy mindenem, amin van, tőled vettem, Uram. Uram, kezedbe adom, és rendelkezz vele. Tehát az Isten, hogyha valamit adott, persze természetesen azt rajtunk keresztül adta, tehát hogy azért mi is ott voltunk abban a dolognak a megszerzésében, anyagi javaknak. Most elsősorban az anyagi javakra gondolok, mert hát ugyebár azért a mai embere ki van hegyezve arra, hogy milyen van, és hogy mit tudott szerezni. Tehát, hogyha abban, hogy az, amit neked van, abban az Isten benne volt, és az Isten azt megadta neked. De ugyanakkor azt el is tudja venni, mert csak kölcsön kapjuk. És hogyha az Isten azt elveszi, mert ugye kölcsön volt, és érdemeink alapján esetleg visszaveszi tőlünk, akkor ezt úgy kell fölfogni, hogy azt visszavette, és ez miatt nem lehet, nem szabad senkinek se összetörnie, semmilyen szinten se. És mivel a háláról akartam beszélni, csak ezt az egy kitérőt megtettem, hogy kinek legyek hálás. Mert egyébként a hálával kapcsolatban nagyon kevés videó van, és hogyha van is videó, nagyon kevés a nézettsége. Tehát valahogy ezt a hála témát, ezt mi nem igazán jól kezeljük, hogy kinek legyek hálás. Én a spirituális utamon rájöttem, hogy tulajdonképpen akinek én hálás kell, hogy legyek, az egyedül Isten. Mint ahogy ez az ige is, amit az előbb említettem, hogy mindenem, amin van, tőled vettem, Uram, és rendelkezz vele. Ebből is az következik nekem, hogy amit kaptam, azért hálás kell, hogy legyek, de ezt a valamit, amit kaptam, azt nem embertől kaptam. Tehát ott tévedünk nagyon sokszor, hogy hálásak akarunk lenni valakinek, pedig nem valakinek kell, hogy hálásak legyünk, hanem Istennek. Na most, ugyebár aki nem képezi magát, illetve hát nem, hogy nem képezi magát, aki nem foglalkozik a lelki világgal, a lelki élettel, mert lehet, hogy nem is kaptak olyan nagyon nagy sorscsapásokat, vagy még nem tart az életük ott, hogy ebbe így filozófiai szinten is belemenjenek, hogy valójában kinek legyek én hálás, és hogy miért legyek hálás.
Mert nagyon sokan úgy gondolják szerintem, hogy valamilyen embernek kellene, hogy egy másik embernek kellene, hogy hálás legyek. De miért pont egy embernek? Az a dolog, bármi legyen is az, ami egy emberen keresztül jutott el hozzád, az se az embertől van, hanem azokat a helyzeteket, azokat a szituációkat úgy intézte az Isten, hogy az te hozzád elkerüljön. De azt mindig tudni kell mindenkinek, hogy ez csak kölcsön van. Tehát, hogyha valaki nagy gazdagságból hirtelen nagy szegénységbe kerül, és felborul az elméje, és annak nem tudja azt, hogy ez egy kölcsön volt az Istentől, egy próbatétel, akkor azzal nem lehet mit tenni. Tehát, hogy kinek legyek hálás, egyértelműen egyedül az Istennek. Mert mindenem, amin van, tőled vettem, Uram, rendelkezz vele, Uram, tetszésed szerint. És hogyha valamilyen oknál fogva az Isten úgy dönt, hogy ez a dolog, bármilyen dolog, legyen anyagi, vagy személyi, vagy bármilyen jellegű adomány az Istentől, azt, hogyha ő úgy dönt, mert lehet, hogy nem voltál elég hálás azért, hogy ez a dolog, ez hozzád került, akkor az Isten visszaveszi. Ez egészen biztos. És hát miért kell, hogy hálásak legyünk az Istennek egy egész életen át? Hát ugye elsősorban mit adott nekünk? Az első, amit adott, az életet. És az életet megtartja, vagy elveszi, ugyanúgy, mint az összes többi dolgot. Hogy a hálát azt miért kell fokozni, és minden nap megerősíteni magunkban, természetesen Isten felé a hálát, nem emberek fele. Hogy minél közelebb kerülhessünk az Istenhez, mert a hála a legnemesebb érzés szinte. Még többet is ér, mint a szeretet is. Mert hogyha te hálás vagy az Istennek azért, amit van, és hogyha nincs semmit, akkor is hálás kell, hogy legyél, mert élsz. És hogyha ezek a hála érzések ki tudnak fejlődni az emberekbe, és tudatosan, tehát ez magától nem jön, hogy hálás vagyok, hogyha mit tudom én. Csak most egy nagyon bolond példát mondok, elértem a buszt, ki tudtam fizetni a számlámot, vagy valami. És hogyha ebben az irányban, hogyha a hálát nem tudatosítjuk magunkban, most ezért igazából hálás kell, hogy legyek, és meg kell köszönnöm az Istennek azt, hogy ezt el tudtam érni, akkor nem tudunk az Istenhez közelebb kerülni. Az Istenhez vezető út, a hála, a szeretet, és hát az ima. De ezek tulajdonképpen ez a három dolog nem egymás után következik, hanem egymás mellett. Nem lehet meghatározni, hogy melyik erősebb és melyik fontosabb. Ugyanolyan fontos mind a három. És hogyha ezt a három érzést tudjuk gyakorolni, és megerősíteni magunkba, akkor az életünk teljesen normális kerékvágásba fog elindulni, és el fogjuk érni a megelégedettséget. Tehát amikor a megelégedettség az én szememben az azt jelenti, hogy az, amit az Úrtól kaptam, amit Istentől kaptam, az nekem elég. Nem akarok többet, nem akarok jogtalan dolgot, nem akarok semmi olyat, ami nem hozzám tartozik. Mert ha valami hozzám tartozik, és arra én jogosan tarthatok igényt, azt az Isten elém fogja tárni. És hogyha elém tárja, akkor én azt elveszem. Persze természetesen kölcsön kaptam. Felmerül a kérdés, hogy hol keressem a hálát. A testemben, az elmémben, a szívemben,
az aurámban, vagy hol keressem ezt a hálát. Mint ahogy az előbb is mondtam, tulajdonképpen először is ezt fel kell tudni fogni, hogy mi az a hála tudatosan. Mert ugye a hála az ilyen megfoghatatlan dolog szinte. És magát az érzést is meg kell tudni kifejleszteni, hogy hol érezzem ezt a hálát. Az én esetemben én először is a hálát a tudatomban, az értelmemben úgymond azonosítottam, hogy mi az, hogy hála. És átgondoltam, hogy a hálát ki iránt kell éreznem. Mert másik ember felé való hála, az nagyon-nagyon nehéz kifejleszteni. Mert lehet, hogy nem is jogos az a hála. És hát most főleg ebben a narcisztikus világban, hogy kifejezed, hogy hálás vagy, kezdődik újból előről minden. Na mindegy, és akkor igazából ezt a hálát a spirituális szívembe kezdtem el érezni, olyan érzés, mint hogyha egy ilyen melegség, egy ilyen megnyugvás, egy ilyen jólét, egy ilyen boldogság, egy ilyen töretlen valami, ami mindig jelen van. És hogyha ez mindig jelen van bennem, akkor csak annyi, hogy köszönöm. Tehát nagyon sokszor elmondani, hogy köszönöm szót. Hát itt Ausztriában nekem először nagyon-nagyon furcsa volt, hogy én az életembe, pedig viszonylag későn kerültem ki Ausztriába, ennyiszer a köszönöm szót és a kérem szót nem hallottam. De szerencsére nagyon jól rá lehet szokni erre a köszönömre, hogy biztosan, hogy Ausztria is közre játszott nekem abban, hogy ezt így megláttam és kifejlesztettem magamban, mert hát Ausztriának is nagyon hálás vagyok, és bár mondjuk ő nem egy személy, és nem Isten, de a körülmények, amelyeket az Isten teremtett a számomra, ezek hálával töltenek el, és köszönettel. Mindennapos és minden órás köszönettel. Az, hogy itt lehetek Ausztriába, és mindenféle nehézség nélkül, hogy ez sem az én érdemem. Tehát ez nem csak úgy magától jött. Ez annak volt a kihatása, hogy mindez devizahitelesként 2011-től, amikor rájöttem arra, hogy itt én egymagam tehetetlen vagyok, valami felsőbb hatalmat kell keresni ahhoz, hogy ebből a devizahiteles nyavajából és ki tudjak lépni, és hogy az életem megváltozzon úgy, hogy amit szeretnék, és amiben jól érzem magam. Ehhez is el kellett odáig jutni, hogy megérezzem azt, hogy itt Magyarországon mondjuk nincs esélyem arra, hogy újból egy vállalkozást kezdjek, vagy egy kimásszak ebből az egész csávából, slamasztikából. És igazából azt mondhatom úgy is, és mindig mondom is, hogy Isten söprögeti előttem az utat, és egyébként mindenki előtt söprögeti az utat, tehát ezért is nem értem az irigységet, hogy miért irigyek az emberek, hogyha a másiknak egy picivel több van, mert valójában mindenki előtt van söprögetve az út. Még akkor is tudtam, hogy söprögeti előttem az utat, így viszonylag későn, bár visszatekintve az előző életszakaszaimra, amikor még nem tudtam, még nem foglalkoztam nagyon az istenkereséssel, mert voltak azért nehézségek az életemben, de igazából olyan mély nehézség, amit ne tudtam volna megoldani, nem volt. De akkor, amikor eljött ez a devizahiteles sztori,
akkor az egy olyan mély trauma volt az életemben, hogy akkor kezdtem el keresni igazából Istent, és megtalálni azt az utat, ami kivezet ebből a, hát mondhatjuk, hogy egy brutális, hát nem is tudom, hogy mit mondjak rá, egy brutális élethelyzetből, ami azt hiszem, hogy nagyon sok embert még a mai napig kísért. De ahhoz, hogy valaki ki tudjon lépni ebből a nagyon-nagyon nehéz devizahiteles, most azért beszélek a devizahiteles dologról, mert az nagyon sok emberrel, és egész Európában, tehát nem csak Magyarországon, hanem Ausztriában még a mai napig a svájci frankos hitel még az emberek életét keseríti. Tehát, hogyha eljut odáig az ember, hogy ki akar mászni ebből a slamasztikából, ugye az én esetemben szerencsém volt, mert Ausztriát sikerült az életnek, illetve hát, hogy a mindenem, amin van, tőled vettem, Uram, rendelkezz vele című ige alapján. Tehát az Isten rendelkezett velem, és mindenemmel, a vagyonommal, az életemmel, a lehetőségeimmel, az egészségemmel, mindennel rendelkezett. És mivel, hogy nagyon sokat imádkoztam, és ebbe hiszek is, hogy az imának olyan ereje van, ami hát minden elképzelést, minden emberi gondolatot felül tud múlni. Tehát, és hát aki nem hisz az ima erejében, annak még meg kell várnia azt, hogy olyan dolog történjen vele, ami tényleg kivágja a biztosítékot, és amikor már úgy érzed, hogy az életed veszíted el. Tehát kell, hogy valami olyan dolog történjen, ami rákényszerít arra, mert nyugodtan mondom ezt a szót, hogy rákényszerít, mert már semmi más megoldás nincs, csak az ima és Isten. Most ezt automatikusan tudnunk kellene, hogy egyedül Istenre számíthatunk minden élethelyzetben, legyen az párkapcsolat, legyen az családi vita, legyen az narcizmus, legyen az anyagi veszteség, anyagi dolog, vagy az anyagi javaknak a megszerzése. Isten nélkül semmi nem megy. Tehát azért, és ezt ki kell mondani, én ki is mondtam, hogy az, ami velem történt, hogy én ezt az egész devizahitel sztorit én megúsztam, egy úgynevezett devizahiteles túlélő vagyok. Tulajdonképpen egyedül Istennek köszönhetem, senki másnak. Tehát ez egy kegyelem volt. Lehet, hogy nem érdemeltem meg, de az a sok könyörgés, az a sok ima, az a sok beszélgetés az Istennel, hogy ez mind arra az eredményre vezetett, hogy ez a teher, ami alatt görnyedtem 12 évet, ez a teher megszűnt. És nem azt mondom, hogy egyik napról a másikra, hogy nem volt olyan nap, hogy 1 óra hosszát minimum imádkoztam célirányosan, mert ugye a Bibliában megvan az, hogy ki miért imádkozik. Lehet az egészségért, a párkapcsolatért, a házasságért, az anyagi javakért, a szeretetért, a családért, a gyerekekért. Mindenért lehet imádkozni. És én a fókuszba a házam megmentését helyeztem. És nem volt el úgy nap, sem reggel, sem este, hogy nem imádkoztam volna hittel, reménnyel teli. És hát le is írtam azokat a kívánságaimat, amik miatt imádkoztam, hogy mit szeretnék elérni, és ennek megfelelően imádkoztam. Mert azért akár hiszitek, akár nem, tehát az úgy van, hogy a rosszért nem kell imádkozni, mert az jön magától. A sátán az minden nap kísért minket. Minden áldott nap csinál valamit, ami eltéríthet az isteni útról, eltéríthet Istentől, vagy eltéríthet olyan dolgoktól, amik türelmetlenné tesz, rossz indulatúvá tesz. Tehát ez minden nap van kísértés. De ha valaki felméri azt, hogy ez a rossz, ez a kísértés, ez az ördögtől van, és a sátántól van, és ellene kell tudni állni,
és hát az ellenállás az egyféleképpen megy, ahogy én saját életemben tapasztaltam, csak is az Istennel való kapcsolattartás, szoros kapcsolattartás, a hit, Istenbe vetett hit, az Istenbe vetett hála, és a mindennapi imádság. Hittel hangosan kimoldott imádság. Tehát nem mint egy darálógép, vagy pedig az imádságon, az imádság felett folytatott meditáció, ami tulajdonképpen a kapcsolat megteremtése az Istennel úgy, hogy amit kérsz, azt meg is hallgassa. Mert amikor imádkozunk, akkor az Isten hallgat minket. És amikor meditálunk, akkor pedig mi hallgatjuk Istent, és igazából megvan az eredménye. Én a saját életemből tudom, és bátran merem mondani, és van egy olyan ima is, hogy nem halok meg, hanem élek, és hirdetem az Úrnak hatalmas tetteit. És lehet, hogy ez a csatorna is igazából nem ilyen imádság jellegű, nagyon sok imádság van fönt a csatornámon, nem erre volt megalapítva, hanem egész más jellegű dolgokban, de valahogy arra sodródott ez a csatorna, hogy az imádságok, és hát ugye hirdetem az Úrnak tetteit, ez automatikus, tehát ezek nem ilyen tudatos dolgok nálam, hanem igenis szeretném, hogyha nagyon sokan tudnák, hogy van Isten, és hogy az Isten mindig megsegít. Tehát nem lehet Istent hibáztatni sohasem, mert hogyha mondjuk elkezdtem volna Istent hibáztatni azért, hogy a hitelemet nem tudom fizetni, és hogy haragszok Istenre, hogy nincs annyi pénzem, hogy a hitelt fizessem, vagy nem tudom, szóval valahogy magamat kivonni ez alól a felelősség alól, úgy, hogy akkor az Isten teszek mindenért felelősnek, akkor nem hiszem, hogy eljutottam volna arra az állapotra, hogy kikerülök Ausztriába, mondjuk először Angliába kerültem ki, Németországba, és akkor úgy jött nekem Ausztria. Kicsit későn, sajnos akkoriban még nem volt annyi tudatosságom, és nem volt annyi bátorságom, merszem, hogy mindjárt Ausztriába menjek ki, mert hogy már nem beszéltem németül, angolul kezdtem el tanulni, és ugye hát kézenfekvő volt, hogy akkor Anglia. De hogy ezek a dolgok is amiatt történtek meg, mert valamilyen úton az Isten söpörte előttem az utat. Hát igazán hosszan söpörte, de megsöpörte oda, ahova hát most nem azt mondom, hogy tartozom, de jól érzem magam. És a tapasztalással kapcsolatban, tehát azok a dolgok, amiken így át kell, hogy menjünk az életbe, ez egy tanulási dolog és tapasztalás. Akkor lesz, mert ugye sokan mondják magra, hogy nagyon sok élettapasztalata van, és hogy nagyon-nagyon, és ez igaz. Tehát az élettapasztalat, az életegyeteme, az ad legtöbbször annyi energiát és annyi tudást, amiből tudsz építkezni az életed további szakaszára. Na most természetesen lehet az isteni oldalon és a sátáni oldalon is ezt értelmezni, mert hát amit nézünk most a világban, hogy mi van, hát ugye a sátáni oldal, rengeteg mindenük van, pénzük van, hatalmuk van, mindenük van, amit csak akarnak. De ezt is ugyanúgy, mondjuk ezt nem az Isten szerezte nekik, de ugyanúgy az isteni oldalon állóknak ezt tudomásul kell venniük, és hittel imádkozni érte, hogy a jóra, hogy a jót, ha van is probléma az életünkben, de annak jó kell, hogy legyen, tehát hogy hinni benne, hogy az Isten megsegít. Az isteni kegyelemmel kapcsolatban nekem ez az isteni kegyelem, ez a devizahitelem körül világosult meg a számomra, hogy igazából lehet, hogy én ezt nem is érdemeltem meg, hogy megnyerjem a pereket, és hogy ne érjen akkora veszteség, mint másokat, hogy az egész házat, az egész életét, sőt öngyilkosságba is belemenekültek az emberek. De nekem ez az isteni kegyelem, ez valahogy azt írják, hogy a kegyelem az nem egy
megérdemelt dolog után, tehát úgy mondjam, tehát, hogy nem érdemeljük meg, de Isten mégis megkegyelmez. Tehát ezt valahogy így kell megfogalmazni. Mert hát mi voltam én is, amikor ezt a hitelt fölvettem, szerettem volna nagy lenni, szerettem volna többet, szerettem volna hasznot elérni, szerettem volna nyerészkedni, tehát igazából ami ellentétes ugyebár az isteni mi voltal. De valójában lehet, hogy egy olyan lecke volt a számomra, amit abban az életszakaszomban, amit addig az életszakaszomig nem értem el. Tehát, hogy akkor is már volt egy ilyen spirituális fejlődési igényem, de valahogy nem alakult úgy, ahogy kellett volna. De igazából, amikor arra vagy ítéltetve, hogy spirituálisan fejlődj lelki értelembe, tehát Istent keresd, és hogy az Isten ez minél közelebb kerülj, akkor ne számíts arra, hogy jó dolgokat fogsz kapni, hanem arra számíts, hogy igenis nagyon vérlázító, vérre menő, és tényleg ilyen élet-halál kérdésű dolgokat, helyzeteket tesz eléd az Isten. Ez egy olyan próba, hogy tudni akarja, hogy te most akkor úgy játszásiból vagy az ő pártján, úgy játszásiból imádkozol, vagy valóban neked szükséged van Istenre. Mert én azt gondolom egyébként, hogy mindenkinek szüksége van Istenre, csak hát nagyon sokan nem hisznek az Istenbe, mert a nehézségek jönnek nekik, és a nehézségek árán, hát akkor minek imádkozzak, minek foglalkozzak Istennel, hogyha mindig cserben hagy. Ez nem így van, mert ahhoz, hogy valaki lelkileg, spirituális értelemben fejlődjön, az egyetlen egy úton lehetséges, az pedig a fájdalom, a nehézség, a veszteség által. És hát utána, amikor megvolt ez a devizahiteles pernyertesség, ugye anyagi értelemben felszabadulás, happy, boldogság, nagy öröm, minden, de már tettem egy videót föl ezzel kapcsolatban, és akkor hát nem mondhatom azt, hogy az ember így elbízza magát, csak akkor, na jó, hát elértem, amit szerettem, 12 évig imádkoztam, hát akkor most megvan az, meglett, amit szerettem volna, úristen, most hátradőlhetek, idézőjelbe téve ezt a hátradőlést, és akkor ugye nem imádkozol annyit, amennyit előtte imádkoztál, és akkor eltelik egy kis idő, és kapsz egy másik csomagot, egy sokkal nehezebbet, sokkal fájdalmasabb, mondjuk kiderül, hogy a családod egy narcisztikus, bántalmazó, nem a családod, a rokonságod, nagy különbség, a család az anya, apa, gyerekek, és a rokonság az, akik a többiek, hogy kiderül, hogy te egy ilyen bántalmazó közegbe leledzel, és az akkor derül ki igazából, amikor téged egy olyan hatalmas, egy ilyen lehetetlenséggel arányos öröm ér. Tehát abban az időben, 2018-ban, amikor megnyertem a pert, hát szóval ilyen, hogy lehetetlen. Én magam is meglepődtem abból az értelemből, hogy jogi szempontból, hát tőlem sokkal okosabb emberek voltak, akik jogi értelemben tökéletes kereseteket adtak be, és mégis elveszítették. No jó, természetesen én kirúgtam az ügyvédeimet, mert el akarták veszítetni a házamat, mert igazából arra jöttem rá annak idején, hogy az ügyvédek, tisztelt a kivételnek, az ügyvédek, a közjegyzők és a végrehajtók, ezek egy csapatba tartoznak. Tehát a másik oldalon rúgják a focit. És akkor, amikor ez megtörtént, akkor én egyedül küzdöttem, és mindig mondtam magamnak, hogy az én hitelemet sem most, sem előtte, sem utána, sem soha nem fogja úgy ismerni azokat a szituációkat, helyzeteket, dokumentumokat, amelyeket én írtam alá, én kaptam, én tettem a levelezésemet. Nincs az az ügyvéd, aki ezt átnézi tüzetesen. És ugye nekem pedig ott volt a mappámban, ott volt a fejemben a lépésről lépésre történő dolgok, és ez csak úgy lehet, hogyha minden nap kézbe van tartva. De
ehhez az erőt, és most nem magamat akarom dicsérni, mert egyáltalán nem vagyok érdemes arra, hogy magamat dicsérjem, de azt az erőt, azt a tudást, azt a bizalmat, azt a készséget, hogy ügyvéd nélkül ezeket a dolgokat meg tudjam tenni, ez nem csak úgy jött. Tehát ez nem az én érdemem. Ez azért történhetett meg, mert minden áldott nap Istenhez fordultam, hogy segítsen nekem megoldani ezt a nagyon-nagyon kényes és nagyon-nagyon negatív helyzetet, ami tulajdonképpen az egész életemre vonatkozóan egy hatalmas bukás lett volna, hogyha elveszítem a házat. És hát az autót is, mert mind a kettő hitel alatt volt. De szóval igazság szerint, gyere, igazság szerint a hit, a hála és az elkötelezettség mentette meg az életemet a bankoktól, Isten segítségével. Tehát ebből az Istent nem lehet kihagyni. Gyere. Tehát gondolkodtam azon korábban, hogy majd felteszem az ilyen-olyan oldalakra az ítéletet, de aztán végül is lemondtam erről, mert nem dicsekedhetek ezzel, mert ez, ami történt, ez az Istennek az érdeme, és nem írhatom oda mellé, hogy Isten tette velem ezt. És én úgy éreztem, hogy ha ezt én megteszem, akkor az Isten engem el fog téríteni ezektől a dolgoktól. Ezt nem mondom, hogy elhagy, mert Isten soha nem hagy el senkit, ha még úgy is érzi, hogy elhagyja. Persze az én életemben is voltak olyan helyzetek, amikor úgy éreztem, hogy az imádságaim feleslegesek, hogy nem érnek semmit. De ezek mind az ördögnek a sugalmai. Tehát itt az ördög az, aki mindig beleavatkozik az életünkbe, és sugalmazza, hogy ne higgy az Istenbe, hogy ne foglalkozz vele, hogy hagyd, és akkor annak pedig az lesz a vége, hogy átállsz vagy átállsz az ördög oldalára, vagy pedig hagyod magad elsüllyedni. Tehát én azt gondolom, hogy Isten segítségét mindig érdemes kérni, minden áldott nap, és mindegy, hogy milyen témában, mert ugye mindegyikünknek nap mint nap vannak témái, rengeteg az ügy. Tehát olyan nincs, hogy valaki úgy éli az életét, hogy mindenféle probléma nélkül. Mert hogyha mondjuk valakinek nincsen anyagi problémája, akkor jön neki majd valami egészségügyi, valami kapcsolati, családdal kapcsolatos nehézségek, a gyerekeknek az életében esetleg negatív változások. Tehát mindenkinek van valami. Tehát olyan nincs, hogy most nyugodtan hátradőlhetek, és akkor félrerakatom az imakönyvet és Istent is, majd, hogyha valami történik, valami negatív velem, akkor majd megint előveszem. Nem. Mert hát persze, természetesen az fanatikus istenkeresők lehet, hogy minden áldott percben imádkoznak, és tehát túlzásba viszik, de az sem egy jó megoldás, hogyha valaki egy sikert elér, akkor utána félreteszi az Istent. Lehet, hogy picit lehet csökkenteni az imáknak a mennyiségét, hogyha minden jól megy, de akkor is a kapcsolatot, az Istennel való kapcsolatot nem szabad megszakítani semmilyen körülmények között. Hát egészen a halálunk órájáig, de szerintem még utána is, mert amikor már visszakerülünk Istenhez, halálunk után, amikor Istenhez jutunk, akkor is azok az energiák, amelyek korábban az istenkeresést és az Istenhez való kapcsolódást erősítették, azok, amiket Istenhez való kapcsolódást elősegítették, ezek a dolgok, amikor az ember a mennyországba kerül, ugyanúgy pozitív jelentőséggel bírnak az Isten előtt, amikor meg leszünk ítéltetve az Isten előtt. Mert ugyebár mindenki meg lesz ítéltetve, akár hiszi, akár nem. Úgyhogy ennyit akartam elmondani
a háláról, a kegyelemről, az élet dolgairól. Most ez egy ilyen egyvelegre sikerült, úgyhogy majd összefűzöm, és akkor, ha érdekel benneteket, akkor meg tudjátok nézni. Nagyon köszönöm, hogy ennyien feliratkoztak a csatornámra, és nagyon sokan nézitek a videóimat, és remélem, hogy tudok nektek abba segíteni, hogy egyéni úton keressétek az Istent, és hogy mindig van megoldás, és mindig söprögeti előtted az utat, és ezt tudatosítsd magadban. Köszönök mindent, sziasztok!